Szóval térjünk át az építő anyagokra. Nekem van itt ilyen klasszikus tégelyes zselém is, de nem szoktam már igazán használni, mert annyira rövid a körmöm, hogy nekem az sok. Azért, mert a klasszikus építésnél ugye kell egy magas célvonalat építeni, hogy az egésznek legyen struktúrája, de az én körmöm annyira rövid, hogy az teljesen felesleges. Ahogy itt megfeszítem a körmömet, látjuk, hogy itt a körömágy közepén az, ami kifehéredik, illetve itt a két oldal. De ezek a stresszpontok, ezeknek kell nagyon erősnek lennie. De amint látod, tehát az én körmöm is teljesen kemény. Viszont, ha megnézed, egy picit így megmozgatom, nem tudom, hogy látszik-e, hoppá, egy nagyon kicsit flexibilis. És ez miért jó? Mert ha véletlen bárhova beleütöm, akkor az anyag együtt mozog a körömlemezzel, és nem fog az történni, mint neked, hogy túlságosan kemény az anyag rajta, lágy maga a köröm, és ha egybe mozog az egész épített anyag, akkor roncsolhatja a körömágyat, illetve fellevegősödik, és utána, ha belemegy a víz, akkor az ugye kórokozóknak a helye lesz. Na, szóval amit én nagyon szeretek, tehát megvonjuk a spray preppel, én szerettem az AliExpress-es dolgokat, mert tulajdonképpen ugyanaz, amit itt is árulnak, tulajdonképpen maga a gyártósor az nem érdemes nagyon, tehát Európában is megcsinálni, mert ezek annyira kevés haszonkulccsal dolgozó termékek, hogy túlságosan nagy lenne a beruházás. Viszont ott is csinálnak jókat, és csinálnak rosszakat is, ezeket kell nekünk megtalálni, hogy mi az, amivel érdemes dolgozni, mi az, ami jobb minőségű, és mi az, ami nem. Tulajdonképpen ezek a nagy európai cégek, ezeket a termékeket letesztelik hónapokon keresztül, énak hozzá részletes elemzéseket, ajánlatokat, és akkor ezért kerül majd 5-ször annyiba, pedig elég lenne csak megnézni a hatóanyagokat. Na, szóval viszont a bázison, az előkészítésen soha nem szabad spórolni. Én nagyon szerettem a Brillbird-nek az oktató videóit, egy nagyon kedves kis csapat, sokkal családiasabb, mint a Crystal Nails, de ez most annyira nem fontos. Szóval az a lényeg, hogy teszünk egy primer 2-est, ugye? Ha feltöltés van, akkor elég csak magára a körömágyra, illetve ahol nincsen anyag. Viszont a széleket mindig érdemes újraépíteni, tehát sorjázzuk le a széleket, mert ugye itt van a stresszpont, ide jön a legtöbb nyomás, és itt sérül meg először a köröm. De az nem baj, hogyha itt elől marad anyag, az már jó fel van tapadva, levegőmentes, baktériumentes, minek szedjük le, hogy még jobban elvékonyítsuk a saját körmünket, alatta teljesen felesleges. Úgyhogy ezt nyugodtan lehet hagyni, és akkor utána lehet tölteni, de mondjuk ez akkor jó, hogyha legalább mindig ugyanazzal az anyaggal dolgozunk, és nem keverjük a színeket, utána csúnya. Szóval ez egy ilyen ragacsos felületet hagy, ez pillanatok alatt megszárad, és akkor van a Bond Gel, vagyis az alap Base Gel, ebből sokféle márka van, én is vettem már, meg volt, mikor csomagba is küldtek. Igazság szerint nem nagyon használom, mert én ebben bízok, ez egy Brillbird-ös termék, és nekem, amióta ezt használom, azóta nincs felválásom. Ez egy nagyon híg zselé, teljesen átlátszó,
ugye mindig az átlátszó zselék kötnek át a legjobban, a fehér, illetve fekete zseléknek mindig több idő kell, és azokat is érdemes inkább több rétegbe felvinni, mert nem biztos, hogy át fog kötni. Ezért is vannak a zselék között is különbözőek, mert attól függően, hogy mennyi kötésgyorsító anyag van benne, attól függően köt meg, vagy nem köt meg egy azonos magasságban. Jó, tehát akkor ezzel meg vagyunk, ez elvileg 30 másodperc alatt köt meg, viszont a körmösök mindig kombinált lámpát használnak, amiben UV LED és LED lámpa is van. Nekem ez már csak egy sima LED lámpás, Sun X-es, AliExpress-es, kb. 10 eurós lámpa, azt hiszem, hogy 48 wattos, nagyon szeretem, nagyon erős. Ide a belsejébe, most itt majd újra kell cserélnem, van alumíniumfólia, ami egyrészt megvédi a szennyeződésektől, másrészt pedig visszaveri a fényt, és ezáltal felerősíti a lámpának a hatásmechanizmusát. Le is lehet venni, tehát pedikűrnél így az oldalára lehet állítani, vagy előkötésnél ugye a szort fénybe tenni. Amikor egy zselé éget, az azt jelenti, hogy nagyon sok benne a kötésgyorsító, az inkább fájdalmat okoz, ezt már nem igazán szeretik, mert kellemetlen a vendégnek, de a versenyeken még azért használják őket. Én, hát, ha úgy érzem, hogy éget egy zselé, akkor inkább szortfénybe teszem először. Ja, és azért akartam ezt mutatni, hogy elvileg a Base-Gale-nek 30 másodperc elég, nekik kombinált lámpáik vannak, nekünk már ez az új, modernebb van, én szoktam benne hagyni, rászámolni még egy 10-20 másodpercet, tehát ahogy alakul. Utána a Base-Gale, tehát az alap, ennek a bondnak a ragacsos rétegét nem mossuk le, mert ehhez tapad majd a többi anyag. Ugye én, amiket szeretek az AliExpressen, ez a Kodiax cég, van a... Jó, ebből van több is. Azt mondja, hogy ez a Cungsui nagyon jó, és amelyik a legeslegjobban tetszik nekem, ez a Beautilux. Beautilux. Ebből egyébként a franciák csináltak pontosan ennek az anyagnak egy nagyon profi weboldalt, és hát nagyon megy nekik. Nagyon megy nekik. Úgyhogy hát itt van belőle többféle. Amit én megvettem, ez a, látod, Base Rubber és Base Rubber Tick. Nem tudom, hogy kell mondani. Az a lényeg, hogy ez sűrűbb, ez pedig egy kicsit lágyabb. Jó, én a mostani körmömet ezzel a sűrűvel építettem meg, látod, hogy mekkora az anyagvastagság. Nagyon elegáns. Most így egyébként a telefonon mindig szélesebbnek látszik a köröm, valójában ez azért karcsúbb. Ugye akkor felteszem ezt a réteget, nagyon könnyű, mert ecsetes építője van, látod? Egészen sűrű. Egészen sűrű. És akkor ez a másik pedig, ez pedig csöppen. Tehát ez lágyabb. Én most ugye ezzel készítettem el. Az a lényeg, hogy amikor elkezdem, akkor magára ide a szabad köröm végre egy nagyon kicsit felteszek, sőt, így is, és akkor az élek is le vannak zárva, és akkor azt megköttetem. Egy 30 másodperc elég. És akkor utána az egész felületet lehúzom,
és akkor már biztos leszek benne, hogy itt meg lesz a megfelelő vastagság a körömvégeken, és nem fogom magát az anyagot lelakkozni. Ugye sohasem így lakkozunk felülről, hanem így oldalról, mert csak terelgetjük az anyagot. Ha felülről húzzuk, akkor ilyen bevésődéseket kenünk bele. Csak így szépen húzzuk. Ugye mivel ez egy ecsetes építő, nagyon könnyű vele dolgozni, és akkor utána teljesen ki lehet kötetni. Létezik, és látod, ide van írva, hogy rubber, ez is rubber, ez egy milk is, nagyon szép ez is, ez egy kodieszgél, ezek is nagyon jók, hát ez ilyen 5-7 eurós dolgok ezek, de még mindig sokkal olcsóbb, mint az itteniek. Ez is egy transzparens. Sőt, létezik ebből rózsaszín is. Na,